Vici! Ha-ha-ha-ha! Na szevasztok! Hála vagyok! Aki nem ismerne, az tudja meg, hogy én lőttem le Bobot. Innentől én vezetem a Haldokló Kiégtem szériát. Bob mindig a vécikről szeretett mesélni, mert úgy gondolta, hogy vicces. De miért is vicces egy vécé? Például, ha nem húzzák le. Vagy ha kettő van egymás mellett. Vagy például nincs vécépapír a budiban. De én régen más miatt égtem ki. Az az árok. Az volt az otthonom. A természet lágyölén értem az erdőben, az árokban. Lapulelek és a többivel járó dologkal együtt. Nyáron szétsültem, délen megfagytam. Minden nap az életben maradásért küzdöttem. Úgy éreztem, hogy én állok a tápláléklánc alján. Voltak növények, akik meg akartak ölni. Minden élőlény ellenem volt. A vadászok esténként sokszor lőttek rám, mert azt hitték, egy szarvas vagyok. Ha sikerült túlélnem a hétfőt, akkor utána jöhetett a kedd. Nem csináltam semmi hasznosat, csak úgy punnyadtam. Céltalanul bolyongtam elveszetten. Egy véget nem érő körforgásban éltem, de egy vadász gyomron lőtt, és így elmentem egy dokihoz. Meséltem neki az életemről. Halló, ön kiégett. Kellene az éles stílusán változtatnia. Célok kellene önnek. Tervek, amiket végrehajt. Kell egy ház magának, vagy egy lakás, ahol élhet. Nem az erdőben kell élnie magányosan, ahol lelövik a vadászok. Kellenek barátok. Egy ház és pár csicska. Én barátokat akartam mondani. Ezután elkezdtem terveket szűni. Neten nézegettem pár házat, de egy ilyen ház több millió volt. Mégis honnan szerzek ennyi pénzt, kérdeztem magamtól. Rabolj a bankot? De az hogy kell? Vagy nyerjek a lotton? De nincs semmi pénzem. Így szelvényt se tudok venni. Ezért elkezdtem pár bizniszt. Galambokat fogdostam a városban. Befestettem őket színesre, és papagájként árultam őket. Ez egy jó biznisz volt. Mindaddig, amíg nem jöttek az állatvédők. Voltam kirakati bábú, fekvő rendőr. Visszatoltam a bevásárolókocsikat. Ezekkel a melókkal nem lett sok pénzem, de vettem belőle pár cuccot. Egy bőrcsekit, egy pisztolyt és egy telefont. Építettem egy robotot. Dorina lett a neve, mert olyan dorinásan nézett ki. Ekkor jutott eszembe Bob és a háza. Minek vegyek én házat, ha el tudom venni Bobtól, ami az övé? Készítettem egy brilliáns tervet. Felbéreltem két színészt, akik eljátszottak egy jelenetet. Bob örökbe fogadta Dorinát. Megöltem Bobot, és így törvényesen Dorina Imberheiter örökölte a házat, aki az én robotom. Lett házam, és lettek csicskáim. Kezdetét vette csodálatos életemnek.